Sziasztok, Józsi vagyok, az Ursus Flix csatornát nézitek, és ma egy PS5 SCUF-nak, gondolom így kell ejteni, SCUF az ilyen átalakított kontrollerét fogjuk szerelni. A jobb oldali analógra panaszkodik az ügyfél, igazából TMR upgrade-et kér bele. Ugye ezen a kontrolleren rengeteg ilyen extra gomb van, de alapvetően azt kell tudni róla, hogy ez egy standard PS5 kontroller, csak fel van pimpelve. Hát a probléma az itt kezdődik, tel is tele szalagkábellel, tel is tele extra forrasztásokkal, minden, ami megnehezíti ezt a munkát, de úgy gondolom, hogy ebből egy jó kis tartalom lesz, hát ha érdekel titeket. Annyi info, hogy a tesztelésen túl vagyok már, egyébként minden működik rajta, minden gomb, az analóg hiba az még annyira nem durva, hogy szembetűnő legyen, de érezhető már a teszter programban is, hogy probléma van vele. Igazából a szétszedése az semmiben nem különbözik egy standard PS5 kontrollertől a csavarok eléréséig. Na és akkor ezeknek a kontrollereknek itt indul a neheze. Ugyanúgy meg kell bontani, mint egy PS5-öt. Így. De itt van a meglepetés. Na szóval, ugye ez a hátsó gomb, megmondom őszintén nagy tapasztalatom nincsen ezekkel a speckó ilyen fejlesztett kontrollerekkel, mert ezek igazából sima PS5 kontrollerek, amik tényleg egy céges szinten felpimpelik őket, szóval raknak rá egy másik hátlapot, de minden más kb. Gyári, szóval itt van valami hátsó gomb, megmondom őszintén, nem tudom, lehet, hogy valami programozható gomb, nem tudom, majd megírjátok ti, hogyha tudjátok, és ez a rész, ez a komplett rész, ez, aki már látott szereléseimet, az felismereti, hogy ez a BDM 010-es alapra épülő nyáklap van itt, ugye a szalagkábelekből lehet felismerni, de ezek ugye már mind olyan extrák, amit utólag szereltek bele. Valószínűleg ez a komplett elemtartó váz tartja az extra gombokat, ha jól látom, így van. Ezek vannak egyedileg beleépítve, most ezt kell igazából szétszednünk, lehetőleg óvatosabban, hogy ne sértsük, mert ugye ehhez alkatrészt kapni, az bizony nem fogunk, ha bármi. Hát megpróbálom minél hamarabb leválasztom inkább az akkumulátort, jobban elférünk, úgy. És igazából itt egy szalagkábel van, viszont ahogy elnézem, ezt nem lehet egyben így kiszedni, ezért kicsavarom. Ez nekem is pont akkora újdonság most, mint nektek. Szétszedni, most szedek szét először ilyen kontrollert, de ilyen egyedi épített kontrollert már szedtem szét, de ilyen cufosat most szedek szét először. Jó. Igazából mi az, amire nagyon oda kell figyelni, ez a rengeteg sok szalagkábel, hogy ne sérüljön. Látjátok? Itt már kezdünk is hozzáférni a csodához. Ugye most megnézem, hogy melyik pontok vannak bekötve. Aha. Igazából annyira nem tűnik veszélyesnek. Jó, azt fogjuk csinálni, hogy ezeket a forrasztásokat, ezeket leveszem, és kifordítjuk alulról az alaplapot. Most lestoppolom a videót, nyomok egy fotót, vagyis hát elvileg nem is kell lestoppolni, de legalább megmutatom nektek is. Igazából most lőttem pár fotót az összerakás miatt, de a célunk az, hogy minél kevesebb mindent bontsunk meg, mert annál kevesebbet kell összerakni.
Tehát egyértelműen látszik, hogy ezt a gyárban is kézzel rakják össze. Abszolút látszik a minőségen, nem tudom, hogy ti mennyire látjátok. Ez nem egy professzionális szerelés. Itt viszont még ami érdekes, hogy itt van 2 darab kondenzátor lesz valószínűleg, meg itt is van. Ugye ezeket mindet a szerelés után ugyanoda vissza kell rakni. Hát igen, ez nem a legegyszerűbb kontrolljavítás, de ezen is túltesszük magunkat. A lényeg, hogy ne sérüljön meg semmi. Ha ti szeretnétek esetleg javításra küldeni nekem kontrollert, akkor a leírásban megtaláljátok a linket, illetve hardware aprón megtaláltok, majd azt is belinkelem, ha szeretnétek esetleg felújított kontrollert. Na, itt tartunk, ugye még le kell választani, vagyis meg kell próbálni leválasztani. Jó. És innentől fogva elvileg kaptunk egy sima PS5 BDM 010-es alaplapot. De ahogy megnézitek, sima standard gyári az egész, szóval ez a cég ezt fogja, gondolom vásárol alaplapokat és vázakat, és ők egyedileg megépítik, szóval semmi nagy extra nincs ebbe, de van egy pár extra gombunk. Jó, szerelgetjük. De megnézitek, az a fogyasztószer, amit használtak, hogy elfeketíti, hogy lepucoljuk. Aztán megnézzük, hogy van-e még bármi, amivel foglalkozni kell. De valószínűleg most már tényleg csak egy szűz PS5 alaplapot kaptunk. Kiszereljük ezeket a rázkódás csillapító gumikat. Fantasztikus, de ne felejtettem elindítani a felvételt, miközben szedtem ki. Szokás szerint ez a forrasztó résszel szedtem ki, és itt vannak a kiszedett analógok. Ne haragudjatok, van egy csomó videóm erről, de nem nyomtam rá a felvétel gombra. Most a furatokat kitisztítom, és aztán beépítjük a TMR analógokat. Hát eljutottunk oda, hogy az analóg beépítése vár. Itt van az új TMR. Kaptam olyan kérdést, hogy mi történik ezekkel az analógokkal, amik ki lesznek szerelve. Hát én ezeket visszarakom általában a zacskójába és visszaküldöm a tulajdonosnak, ha pedig beszámított kontrollert javítok, akkor pedig kidobom a kukába. De ilyenkor visszaküldöm a tulajnak, kivéve, hogyha külön nem kéri, vagy külön kéri, hogy semmiképp ne adjam neki vissza, akkor megtartom, de ilyen még nem volt. Inkább az szokott lenni, hogy mikor személyesen átadom, akkor visszanyomkodják a kezembe, hogy hát ő nem tud vele mit csinálni.
Ja, a teszt az egyetlen dolgunk, hogy csatlakoztassuk az akkumulátort, és innen rá lehet kötni számítógépre. Oké, teljesen hibátlan. És akkor most következett az összeépítés. Hát jó, remélem nem sértődtök meg, hogy nem nagyon tudtam megmutatni, de most így megmutatom. Tehát akkor rá lett forrasztva a szalagkábel a helyére, illetve itt a kék vezeték, itt meg a vékony piros vezeték rá lett forrasztva a szalagkábelre. Igazából ugyanúgy csak össze kell rakni, hogy szétszettük, nem kell ezt túl gondolni. És az összes többi szalagkábelt most ki kellene fűzögetnünk, elő kell keresnünk. Itt figyelni kell rá, hogy ne szakítsuk szét. Erre nagyon jó egy ilyen kis kampós eszköz, mivel mindenhez hozzá lehet férni. Igyekezzünk semmit nem elszakítani, mert na akkor baj van. És akkor már semmi más dolgunk nincs. Megfogni és összerakni ezt az egész ketyerét. Ne felejtsük el, hogy ezt a felső szalagkábelt, ezt most van lehetőségünk a helyre rakni. Így. Viszont, mivel már minden forrasztást megcsináltunk, ezért érdemes az elemtartót becsavarozni a helyére. Ne legyen most már útba. Ja. Ezek a szalagkábelek, ezek ugyanazok, mint a standard kontrollerekben. És akkor most, hogy összeállítottuk, most fogom csatlakoztatni csak az akkumulátort, lehető legutolsó pillanatban. És ugye ott van az a speckó gomb, ahogy véletlen kipötyögjön. Úgy. Összeraktuk. Most kellenek bele a csavarok. Basszus, baj van. Hát a hangcsillapító gumik kimaradtak. Na, összeraktuk, és akkor most bekalibrálom és leteszteljük. Na, csodaketyere. Narancsárga, azt jelenti, hogy tölt. Csatlakozunk hozzá. Jó, lehet kicsit homályos lesz, de legalább nem vibrál a kép. Ez az autofókusz, ez egy gyalázat. Na, érdekesség. Maga az analóg. Elkészült, be van kalibrálva. Picit imbolyog. Nyomunk egy kis finom hangolást. Jó, ez ennyi. Ez lett a két analóg, és akkor most teszteljük le a gombokat. Ugye alapvetően az összes gomb az ugyanúgy működik, mint egy normál kontrolleren,
ugyanúgy le lehet nyomni, megy a tepipad, minden. Viszont ezekkel a hátsó gombokkal, ha megnézitek, akkor a kör, a háromszög, az X meg a négyzetet tudod irányítani. Na hát ezt tudja. És így játék közben nem kell levenned az analógról a kezed, hanem egyből lehet rotyogtatni ezeket a gombokat is. Nekem ami egy picit hiányzik belőle, hogyha én csinálnék egy ilyen negyedik kontrollert, van rá lehetőség egyébként, mert rengeteg kit elérhető, akkor én ezeket például vagy állíthatóra, vagy inkább klikkelősre raknám, mint az egeret, hogy tényleg egy ilyen FPS játékra jó legyen. Lehet, hogy lehetett ezt úgy is kérni, nem tudom, de úgy körülbelül ennyi. Most fog még kapni egy kis külső tisztítást, a műanyag elemek azok tiszták voltak, de itt van egy folt, és akkor mehet is vissza a tulajdonosának. Így néz ki egy CUF, elnevezés SCUF, vagy én nem tudom, hogy nevezik, PS5 kontrollernek a TMR analóg átépítése. Egy dologra megkérnélek titeket, hogyha végignéztétek ezt a videót, ezt ne csináltak meg otthon. Ezt ne is kísérletezzetek vele. Ez egy nagyon érzékeny, nagyon tele van sallanga, ehhez rutin kell. Én higgyétek el, hogy van olyan, hogy egy nap 10 kontrollert is javítok, van már hozzá kell egy rutinom, hogy hozzáférjek. Inkább keressetek valami szakit, aki elvállalja, de egy Lidl-ös forrasztópálkával ennek ne essetek neki semmiféleképpen, mert ebből hamar sírás lesz. Ha akarjátok, megfogadjátok a tanácsomat, ha akarjátok, nem. A videó elérhető, ha szeretnétek, meg tudjátok próbálni. A következő videóban találkozunk. Ha tetszik, amit csinálok, iratkozzatok fel. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!